minden erőbedobás bedobva, szóval amit csak tehetnek. Szőnek nagyra látó és nagyra vágyó terveket. A fiúkkal kapcsolatban természetesen az ászjelöltekről van szó. Ilyen a munkamegosztás, a lányok dolgoznak, a rock helyi fiúgyermekei pedig egészen más húrokat pengetnek. Színpadon újabb ászjelölt csapatunk, a Tennessee. Ragyognak rád, álmaidnak valahol egy másik világban jár. Angyalok figyelik lépteid, vigyáznak rád. Csendben halszavakkal suttognak hozzád. Amit te álmodsz, az egy más világ. Ott más a föld és mások a fák. Ott szabadon élhetünk, nincs akadály. Nincs olyan ember, ki rossz szemmel nézne rád. Ha eljön a reggel, és vele az ébredés, álmaid, képei, lágyan lobbannak szét. Jöjj velünk, egy másik világba érkezünk, ott változik meg az életünk, ott szabadon élhetünk. Nézz körül, csodákat látsz velük mindenütt, ne gondolj másra, csak jöjj velünk, ott szabadon élhetünk. Meg az életünk, szabadon élhetünk. Nézz körül, csodákat látsz velük mindenütt, ne gondolj másra, csak jöjj velünk, szabadon élhetünk. A Tennessee együttes. Úgy is mondhatnám, hogy baby rock. De egyszerűen csak annyit mondok, hogy ászjelöltek. Fiú, gratulálok. Engedjék meg, hogy neked átadom jobb mind a 4 áztalért. Nem, az a papírom. Ez az áztalér, és oszd ki a többieknek. Igaz az, hogy ez totálisan diákzenekar? Hát igen. Ketten vagyunk itt gimnazisták. Filip Zoltán. Itt vagyunk. Igen. Barát Béla, ipari tanuló. Csehugó meg első osztályos technikus. Szóval iskolások vagytok, ez a lényeg. Mindannyian. Akkor nem hazudtunk, ez igaz. Jó, köszönöm szépen. Ajándék természetesen Katitól, illetve Noémitől. Mi ez? Igen, ez egy fabatka, egy ősi magyar pénz, nem? Nehogy valaki azt mondhassa a fiúk zenéjére, hogy fabatkát sem ér. Jaj, de kedves. Puszit adj! Sok-sok korongot kívánok nektek, ha nem is fából, de